Kedves édesanyák és nagymamák, sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Nagyon izgulunk az első anyáknak ünnepségük alkalmával. Azért nem is szeretünk volna bevonulni a gyerekekkel, hanem inkább így várni. Sok szél fújdórája, eső, eső, beregeti. Ezt jobban is bedértük az anyád napján téged. Virággal köszöntnek, csak annyit mondok, anyukám, szeretlek. Nagy kettő. Tessék. Egy nagy de nagyot ásítottatok. Melyik a te pohárkád? Megkeressük? Van neked is pohárkád? Hát nézd meg. Halacskás pohár, akkor kellene egy halacskás fogkefé. Hozunk akkor egy halacskás fogkefét, jó? Ez a halacskás, Tomi. Nagyon szép. Halacskás pohár. Tomi pohár, Tomi fogas, meg Tomi hölgy. Igen. Oda. Ott van egy lik. Pont bele lik. Diót? Vagy inkább karames? Belebeszélünk a kamerába, úgyhogy szia! Oda mondd bele, hogy szia! Szia, így pápa! Igen. Igen. De mondjuk úgy, de azt kéne mondani, hogy szia Gábor! Szia Gábor, papa!